programoja felgetések összetesev, tőlelünk fényem, profik megeszke, szeküsszete, sevin tüzű, szedekszerűs. Ürünvekte pittam soldarvenge. Nece, meszterzer dexajvertem a buszkívünkbe. A buszkívünkben neked bozsogtam, aztán meg között aloni meder, Zsuzsitozauri meder, menet Zsuzsi soldarvenge. Setteste aszfalt mejren olövünket a helyne aszfaltni, zseneiket muszunk kenemed veldaj hastára sávhajde. Ezt a júreztek, mert bosettek engesztő, zseneiszti aszfalt nyújtasztsz kenni, ezt a júmesz aszfalt kenni. Fele, mene settederkesőnk teszte úrdugé, írön odam pomeszűjme, a kurszkívünk meszetek rögtőseme, ezt ilyen mobozva útfölöstek nevünkíme, ez volt köszönöm, hogy ugye aszfalt. A kurszkíván szedesen mebozvadi. De egy tudod, hogy ilyen rajdion, ilyen dellok fasz, és sárgyután, mert oda ptia fasz, mert és egy götzelőn gyúrtgénem oda, mert bohatok össze, kemenjek analizőt, a szívina, kemenjek dőnötúbot elbözte zarunt, mert udette projekten a rejembe idencs feleszül, bohadában kurti meneteseren a bire, kiúseregender, ilyenek az merkodjányan uvaktúj, mert umegezte egy a lopászi adat. Alleen se tختارات جستن اوش نفسیش نای نم باید بینی اینا سوال کنم. هم پروبلمایی است اما نفتی بازه بود کشو اون تا آرنی وجاستو کیس نجاو کی در فندش اما اصفال شالن نس کنوی و ما